beszéltünk arról, hogy mennyire káros a vallás, és hogy gyakorlatilag eljutottunk oda, hogy gyakorlatilag minden vallás elvetendő valamilyen szinten. Innentől kezdve felmerül a kérdés automatikusan, hogy vajon lehet-e együtt élni a vallás létezésével a világban, illetve érdemes-e együtt élni ezzel így akkor, hogyha ez ennyire káros, és azt látjuk, hogy egyre inkább terjed, és egyre inkább szorongató számunkra ez a helyzet. Most lehet alatt azt értjük, hogy lehetséges, vagy valami mást? Hát talán, hogy érdemes-e. Érdemes-e így élni, vagy pedig akkor... Most még ez is kicsit félreérthető, mint hogyha jó, van vallás, az Matem, nagyon rossz. Ja, abszolút, Szóval van vallás a világban, az nagyon rossz, akkor inkább ne éljünk. Lehetne egy ilyen értelmezés. Lehet, hogy dolgozunk kellene. Együtt élni, vagy tehát azt mondani, hogy jó, hát ilyen a világ, Istenem, hát akkor jó, oké, fogadjuk el, és akkor éljünk vele együtt. Tehát élni és élni, hagyni alapon? Akár, igen. Jó, így legalább értem, hogy miről beszélünk. Mindenféleképpen dolgozni kell ellene, mert mivel káros, és minden káros dolog ellen kellene valamit tennünk, hiszen nem csak ránk, a családunkra, vagy az egész emberiségre hatással vannak, szóval az meg főleg elmondható, hogy azért még mindig a legtöbb ember vallásos. Szóval... Na, ez egy érdekes kérdés, hogy az-e vajon. Mert ezt már több helyről hallottam, hogy ez nem így van. Tehát, hogy sokkal több a nem vallásos ember, csak hát a vallásosoknak a hangja hallatszódik mindig, meg a vallás ugye az állandó téma mindenhol, és állandóan az van előtérben, és csak ezért gondoljuk azt, hogy több vallásos ember van, valójában viszont a nem vallásosak vannak többen, és a vallásos az egy kisebbség, csak ez egy nagyon hangos kisebbség, illetve egy olyan kisebbség, amilyen több ezer éves hagyománnyal rendelkezik, és erre épülve csinálja a dolgait, erre épülve éli az életét, erre épülve csinál olyan dolgokat a világban, amik alapján mindenkinek kellene élnie ő szerintük, és csak ezért gondoljuk azt, hogy sokan vannak. Hogy lehet ez valójában? Meg kellene nézni. Tudjuk, meg kellene számolni, ugye? Igen, kellene konkrét statisztikát nézni. Én úgy tudom, hogy csökkenőben van a vallásosok száma, legalábbis ez a trend, és nem is tudom, mikorra mondják azt, amikor... Hát ugye most a népszámlálás majd azért valamit Magyarországon csak fog... Most nem magyar vonatkozásban értettem, hanem globálisan. De 2000 nem tudom hányra teszik azt, amikor már több lesz a nem hívő ember, mint a vallásos. Értem. Egyébként és nem tudom pontosan a számokat. Pont most egy pár napja néztem, szerintem pont volt is egy ilyen poszt, ami arról szólt, hogy egy olyan Wikipédia, mennyire hiszünk a Wikipédia, másik kérdés, de egy olyan Wikipédia cikk, ami arról szól, hogy ilyen kutatások, tehát egy ilyen meta cikk arról, hogy több kutatásnak az eredménye volt ott bedobva, saláta. Valaki meg is kérdőjelezte, hogy na akkor ez mi alapján ki, meg hogy kifandolt tehát nagyon sok kérdés föl lehet tenni, módszertanról, motivációkról, stb. Szerintem nagyon más válaszok, attól függ, hogy milyen kérdést teszünk fel, nagyon mások a válaszok. Tehát, hogyha arról van szó, hogy hányan járnak templomba, ami szerintem egyfajta jó mérőszám. A vállalkozói világban a KPI, tehát hogy az lehet, például az Magyarországon 10% alatt van. Tehát aki rendszeresen templomba jár. Aki gyakorolja is a vallást. Az, aki például abban az értelemben pont most egy pár napja egy buliban volt valaki, az egyik, aki ilyen rémülten nézett rám, hogy te hogy lehetsz ateista srác, neki ő egy teljesen absztrakt, elvont istenképben hisz, és amennyire én meg tudtam becsülni, ez a mindennapok, ez egy nem is tudom, inkább egy ilyen, ez a teremtő erő, és mit tudom, ami nem szól bele a nemi életedbe, aminek tulajdonképpen az életünkre lényegében semmilyen hatása nincs. Ez nem is vallás, ez nem vallásosnak nevezhető az ilyen, hanem... Ő Isten hívő, és ez van a saját Istenem című történet. Tehát, hogy ilyen szempontból megint, ugye ez egy nagyon széles skálá, és attól függ, hogy tesszük fel a kérdést, szerintem nagyon eltérőek a válaszok, és én egyetértek azzal, sőt, így a számokból én is azt gondolom kibogozni, hogy aki tényleg a nagyon bigott, a nagyon szélsőséges,
az még a legvallásosabb társadalmakban is egy messze menően kisebbség, csak ahogy mondod, nagyon hangos. És hát igen, és minden vallásos hívő, de nem minden hívő vallásos. Igen, és akkor ez szerint, hogy mit mérünk pontosan, ez szerint nagyon más számokat kapunk, és nekem is az a benyomásom, én is ilyen számokat látok, hogy folyamatosan csökken a nyugati világban mindenképpen, és nyilván van egy csomó olyan ország, ahol még tudom én, a valláselhagyást vagy az ateizmust halállal büntetik, ez 13 ilyen ország tudtommal, ott nyilván egy ilyen felmérésre nem fogsz kapni igaz válaszokat, érthető okokból. Nem csak ott, én azt gondolom, hogy Magyarországon is ugyanilyen a helyzet. Hiába, hogy itt nem akasztgatnak fel a testákat, meg nem köveznek, meg nem égetnek el. Én azt gondolom, hogy itt sem így van ez. És ezt tudjuk is, én azt gondolom, hogy ezt elfogadhatjuk, hogy ez így működik, hogy egyszerűen az emberek sokszor vallásosnak hiszik magukat, akik nem azok, vagy pedig nem vallják be, vagy nem írják oda, hogy ő nem vallásos, vagy például úgy van megszerkesztve az ív, mint hogy arra látjuk is példát. Igen. Hogy meg sem találja rajta az ateista lehetőséget, mert hiszen ki kell esni a vallásoknál. Ehhez képest meglepő volt most. Ez nem tudom, hogy pontosan, de valahogy pár hete láttam ezt, hogy minthogyha az lett volna a mondás, hogy pont most a mostani felmérésen kerültünk először abba a helyzetbe, hogy többen mondták, hogy viszont nem fog emlékezni pontosan mi volt a definíció, hogy nem tartoznak felekezethez, vagy nem emlékszem pontosan, hogy mi volt a mondás, de úgy tűnik, hogy Magyarországon most már ilyen űrlap kérdőív szintjén is többen vannak, akik nem tartják magukat. Jó, hát először volt olyan nagy kampány az ateista társaság részéről, a Magyar Ateista Társaság részéről, amikor ez hatalmas kampány volt erre, hogy ezt csinálják az emberek, és figyeljenek erre oda, és azt gondolom, hogy ennek köszönhető valószínűleg ez. Úgyhogy igen, ezt nyomni kell mindenképpen, én is azt gondolom. A kérdésre választ kaptunk ki, hogy lehet-e, vagy érdemes együtt élni, vagy mi. Tehát a lényeg az, hogy küzdeni kell ellene mindenképpen? A küzdelmet én nem mondanám egy jó fogalomnak, de beszélni kell róla. Felvilágosítás. Hogyha azt mondjuk, hogy felvilágosítás, az szerintem egy vállalható szó. Én a részemről azt gondolom, hogy ezt merném vállalni, a felvilágosítás szót. Azt gondolom, hogy bizonyos eszmékkel, gyakorlatokkal, törvénykezéssel nem lehet együtt élni. Vagy azt gondolom, hogy az annyira káros és emberek életét megnyomorítja, ami ellen azt gondolom, hogy milyen szót használjunk, föl kell emelni a szavunkat minimum. És van olyan, amiről beszéltünk, hogy egy nagyon enyhe, vagy ilyen sokan a spiritualizmust is, nem fogom tudni kimondani, sokan spirituálisnak mondják magukat, ami szerint itt is van egy ilyen fogalmi érdekes kérdés, és sokan valószínűleg azért nem mernék magukat ateistának mondani, mert lenyűgözőnek tartják ezt az egész világot, amiben vagyunk. Én is egyébként. Ilyen értelemben mondhatnám azt, hogy spirituális vagyok. Nem a szónak ebben a New Age-es értelmében, de lenyűgöző az a világ, amiben vagyunk amúgy meg. Tehát, hogyha nem nyűgöz le, akkor nem figyeltél oda. Tehát szerintem ebben az értelemben nagyon sokan érzünk egy hálát annak, vagy nem is tudom, egy egészen ilyen spiris szavakat mondok, hogy ez fantasztikus az, és mekkora, én azt mondom, hogy szerencse, hogy van egy ilyen Károly Antal nevű dolog itt, és hogy van ez a pár évtized, amíg itt lehetek, és ezért van bennem egy nagyon pozitív örömérzés ezzel kapcsolatban, és egy ilyen szerencse és hála megérés, ami ilyen szavakat mondunk, ez már majdnem spirituálisnak hangzik, de ez nem jelenti azt, hogy én most akkor feliratkozom valami olyasmire, aminek az indokát nem látom. De ebben az értelemben valószínűleg sokan lehetnek, akik érzik ezt az egységet az univerzummal, mondjuk így, és ezzel viszont nem, hogy ezzel simán lehet együtt élni, ezzel semmi baj nincs érzés. Egészen addig, amíg nem akarod a fiamat valami másra nevelni, vagy a bármelyikünket körülmetélni, stb. Addig, ameddig nem veszi fel ezt a vallás jelleget. Én azt gondolom, hogy amíg nem szólsz bele semmilyen szinten másnak az életébe, nem akarod
a te meggyőződésed ráadásul károsan másokra rá tolni, én azt gondolom, hogy azzal együtt lehet élni. De ez persze ez is egy nehéz, mert ugye az van, most azért ülünk itt, mert azért én őszintén szeretném, hogy a gondolataim az másokhoz eljussanak, és elkezdjenek gondolkodni. De azért mégsem azt gondolom, hogy én nem szeretnék másokat. Ez nagyon, mit szeretnék? Én nem akarom lenyomni, vagy meggyőzni. Én azt szeretném, hogy gondolkodjon el az ember, és ez talán egy fair mondás. Igen, azért viszont szívesen teszem bele az időmet. Az a fontos, hogy ne csak egyféle hangot halljanak, hanem halljanak sokféle hangot, és majd ő kiválasztja magának belőle. De hogyha nem hallja eleve soha, hogy ilyen is van, meg így is lehet gondolkodni a világról, akkor nyilvánvalóan azt fogja csak elhinni, amit hall. Szerintem a meggyőzéshez azért kell valamelyik gondolkodniuk is. Én azt gondolom, hogy én ezt a szót használnám. Ugye mi hogy, ez is egy jó kérdés, hogy feltetném azt a kérdést, nem én vagyok a kérdező, de hogy mi hogy jutottunk el oda, ahol vagyunk, és én legalábbis magamról azt tudom mondani, de nekem úgy érzem, hogy ti is. Nektek sok időtök, nektek is, nekem mindenképpen sok időm van abban, hogy gondolkodom ezekről a dolgokról, és eljutottam, megnéztem, olvastam könyveket, megnéztem beszélgetéseket, YouTube csatornát követek, stb. És ezekből, meg a saját gondolataimból, meg a tanulmányaimból raktam össze, amit összeraktam. És azt gondolom, hogy ez gondolkodni kell, ezt nem ússzuk meg, és én erre szeretném buzdítani mindenkit, aki ezeken a kérdéseken még esetleg nem gondolkodott. Nekem az ezzel kicsit a problémám, hogy aki gondolkodik, az miért nem jut el ugyanoda, ahová mi? Szerintem én azt gondolom, hogy ha valaki gondolkodik, akkor eleve eljut. Igen. Vagy legalábbis eljut oda, hogy a vallást azt például nem. Igen. Tehát nekem ez a problémám. És én is azt gondolom, hogy talán arra utaltál. Lesz egy megjegyzésem majd. Nem erre utaltál véletlenül, és hogy alapvetően az a probléma, hogy nem is gondolkodnak el emberek a dolgokon? Az is. Nem csak elfogadják, és kész. Az is gond, hogy nem gondolkodnak, és az is, hogy nincs meg az alapvető eszköztáruk. Kritikus gondolkodás.